Nagy esemény ez a Walker életében, ez a mai nap, hiszen egy olyan alapkőletét erre gyűltünk most össze, amely egy 75%-os kapacitás növekedést jelent a cégünknek az életében. A Walker Kft-t 30 évvel ezelőtt alapították meg. Mi azt szoktuk mondani itt a cégnél, hogy 30 éve dolgozunk az otthon melegéért, az otthonoknak a melegéért. Ugye azért mondjuk ezt, mert hogy a vállalatunknak a fő terméke az a kandalló. Ugye a fő termékünk az fa tüzelésű kandallóknak, illetve tűztereknek a gyártása, de ezeken kívül gyártunk pellet, illetve pelletfa tüzelésű vegyes kandallókat is. Valamint vannak kerti kemencéink, illetve különböző grilljeink is. Az árbevételünknek több mint 98%-a az exportértékesítésből származik. Termékeink eljutnak Európa minden országába. Az elmúlt évek során, az eltelt 30 év során a Walker Kft. Folyamatosan növekedett. Gyakorlatilag minden második, harmadik évben történt valami olyan kapacitásnövekedés vagy beruházás, amely a mostani Walker nagyságrendhez, illetve a mostani Walker felépítéshez vezetett. Most is ott tartunk, hogy rengeteg a megrendelésünk. Gyakorlatilag a kulcsgépeinken 7 napban dolgozunk, 7 nap 3 műszakban dolgozunk. És nyilván ez megint fölvetette annak a lehetőségét, hogy ismét kapacitásokat kellene, hogy növeljünk. Miért van ennyi megrendelésünk? Ugye lehetne ez egy logikus kérdés. Ennek több oka van. Az egyik oka az az, hogy a Walker Kft. Az nem csak egy gyártó cég, hanem 10 éve már fejlesztünk is. Tehát azokat a kandallókat, amiket itt készítünk, azoknak a nagy részét már a mi fejlesztőmérnökeink fejlesztik. És ezekkel a fejlesztésekkel különösen elégedettek a vevőink, és népszerűek ezek a termékek az európai piacokon. Ezen kívül a minőségünkön is folyamatosan tudunk javítani, ezzel a vevőink elégedettségét is tudjuk folyamatosan növelni. Folyamatosan csökken évről évre a megreklamált kandallóinknak a száma. A tavalyi évben, 2021-ben, hogyha 2020-szal összehasonlítom, akkor 90%-kal csökkentettük a megreklamált kandallóknak a számát, ami én mindenképpen azt gondolom, hogy egy komoly javulás, és ezzel a világ élvonalában vagyunk a kandallógyártás területén. A következő dolog, ami segíti az értékesítésünket, az az, hogy maguk a kandallók azok egyre bonyolultabbak, illetve egyre szigorúbb károsanyagkibocsátási követelmények is vonatkoznak a kandallókra. 10 évvel ezelőtt még egy kandalló igazából egy fekete doboz volt, aminek volt egy ajtaja, amin beraktuk a fát, és volt egy füstnyílás, amin a füst távozott. A mostani termékek ennél sokkal komplexebbek. Ugye a mostani kandallóinkban, amiket gyártunk, már 90%-os hatékonyság fölött tudjuk a fát hővé alakítani. Ehhez arra van szükség, hogy olyan kandallókat tervezzünk, füstjáratokkal, hőterelőkkel, lángterelőkkel, illetve az új kandallóinkban már többnyire 3 levegőcsatorna van, amelyek a megfelelő helyre vezetik a levegőt az égés különböző fázisaiban, hogy ez az égés még tökéletesebb legyen. Léteznek már elektromos levegőszabályzóink, amelyek a hőmérsékletet érzékelik, és úgy nyitják ezeket a levegőcsatornákat, hogy automatikusan, hogy az égés az optimális legyen. Illetve léteznek már, és gyártunk okos kandallókat is, amelyeket mobiltelefonról el tud indítani a tulajdonos, feladagolják a pelletet, szikrával begyújtják, és mire a tulajdonos hazaérkezik, addigra már egy meleg otthon várja. Tehát komplexebbek ezek a termékek, illetve a szigorodó károsanyagkibocsátási követelmények miatt több országban, európai országban hoztak már arra rendelkezéseket, hogy a régi kandallókat le is kell cserélni új modern kandallókra. Ezek most keresletet generálnak a piacunkon a következő évekre. Hogy számokat is mondjak, emögött a volumennövekedés és keresletnövekedés mögött, ugye a tavaly évben 35 ezer kandallót gyártottunk le, és az árbevételünket ezzel a 35 ezer kandallóval 40%-kal növeltük 2020-hoz képest. Erre az évre már most van 49 ezer kandallóra megrendelésünk, tehát rengeteg megrendelésünk van.
És akkor el is jutottunk ugye oda, hogy szükséges a következő kapacitás növekedésünk, és ugye ennek a kapacitás növekedésnek vagyunk itt jelenleg a helyszínén. Mit is jelent számunkra ez a mostani kapacitás növekedés, mit szeretnénk itt ezen a területen megvalósítani, ahol most ülünk? Először is egy 5300 négyzetméteres gyártócsarnokot fogunk itt fölépíteni az idei évben, ennek a munkálatai már elkezdődtek, az alapkövét pedig majd néhány perc múlva el fogjuk helyezni itt a sátornak a sarkában. Az 5300 négyzetméteres csarnokon belül modern, ipar 4.0-nak megfelelő gyártóberendezéseket fogunk elhelyezni. A teljesség igénye nélkül ezek közül néhányat említenék meg. Három új lézervágógépet fogunk majd beüzemelni, amelyek látórendszerekkel rendelkeznek, amelyek segítenek majd bennünket a termékeknek a beazonosításában. Négy új heggesztő robotcella kerül majd ebbe a csarnokba, amelyek teljesen automatizálják a heggesztési folyamatainkat. A termékeinket ugye festeni kell, lesz egy új festőcsarnokunk, amelyben két teljesen automatizált festőcsarnok lesz a hozzátartozó automatizált alkatrészmosó berendezésekkel. Az anyagmozgatást a csarnokon belül AGV robotokkal fogjuk megoldani, illetve ezeken kívül is több gép kerül majd még beszerzésre, amelyek az ipar 4.0-nak megfelelően mindannyian hálózatra lesznek kötve, és a gyűjtött adatokat nyilván felhasználjuk majd a gyártási folyamataink optimalizálásához, illetve a karbantartási folyamataink optimalizálásához. Tehát ezek a gépek, amiket tervezünk beszerezni, magának a projektnek az összberuházási érték az 3 milliárd 13 millió forint. Ennek az 50%-át állami támogatás segítségével oldjuk meg. A Magyar Multiprogram keretében pályáztunk, és ott sikerült elnyernünk ezt a támogatási intenzitást. A maga a csarnok az 30 ezer új kandallónak teremt majd gyártási kapacitást, illetve 250 munkahelyet teremt itt Makón. Végezetül szeretnék köszönetet mondani először is a magyar államnak a támogatásért, amivel hozzájárultak ahhoz, hogy ez a csarnok itt megvalósulhasson. Másodszorban szeretnék köszönetet mondani tulajdonostársaimnak, illetve a Válker minden kollégájának, mert hogy nélkülük ez a beruházás, az ő odaadó munkájuk nélkül ez a beruházás szintén nem valósulhatott volna meg. Végül és nem utolsó sorban szeretnék köszönetet mondani azoknak is, akik ma eljöttek, hogy velünk együtt ünnepeljenek. És terveink szerint maga ez a beruházás, maga az építkezés rész, a Bodrogi Bauval, a kivitelezővel úgy szerződtünk le, hogy november 30-áig az épület rész az befejeződik. A gépeknek a telepítését azt október hónap folyamán kezdjük meg. És én azt gondolom, hogy jövő évnek az elején ebben az új csarnokban már gyártani fogunk tudni. És akkor nagyon számítok a vendégekre, akik ma eljöttek, hogy akkor szintén itt lesznek majd velünk, hogy közösen ünnepeljük ennek a csarnoknak az elindítását. Mély meghatódottsággal állok itt most önök előtt. Szeretném köszönetemet kinyilvánítani önök felé, hogy az elmúlt két évben és a jelenlegi háborús időszakban, az elmúlt két év járványügyi időszakában időt, energiát, anyagi forrásokat nem kímélve segítették városunk közösségét. A járványügyi időszakban különböző felajánlásokkal, most a háborús időszakban pedig a különböző humanitárius kezdeményezéseinkhez csatlakoztak. Minden vállalkozónak, cégvezetőnek, ügyvezetőnek, elnökuraknak, intézményvezetőknek ezért most az első szó mindenféleképpen a köszöneté kell, hogy legyen. Hálával és köszönettel tartozom városunk közössége nevében. Makóváros önkormányzata nevében tisztelettel köszöntöm Önöket a Válker Kft. Kapacitás bővítő beruházásának projektindító rendezvényén és egyben alapkőletételén, melynek kapcsán örömmel és megelégedettséggel állapíthatjuk meg, ahogy Magyarország, úgy városunk is, előre megy a fejlődés és a gyarapodás útján. Az elmúlt években többször megtapasztalhattuk ezt, milliárdos beruházások indulhattak itt a városunkban,
Most a legutóbbi éppen a magyar kormány 100%-os támogatásának köszönhetően a Hagymatikum gyógyfürdő mintegy 10 milliárdos beruházása. Cégeinknél, a nagyobb KFT-inknél óriási fejlesztések, beruházások, milliárdos nagyságrendű kapacitás bővítések indulhattak el, ami nem csak a munkavállalók közösségének növekedését eredményezte, hanem városunk gazdasági növekedését is, ami szinte nélkülözhetetlen ahhoz, hogy a megtartó ereje hosszú távon ennek a városnak érvényben legyen. A Walker Kft.-vel városunk régre nyúló, a kölcsönös megbecsülésen és támogatáson alapuló jó kapcsolatot ápol. Az elmúlt két évben is megtapasztalhattuk, hogy a szükség idején a Kft. Az elsők között állt, és áll ma is, mindig a segítők, társadalmi szerepvállalók sorában. Köszönet ezért egész városunk közössége nevében. Tisztelt jelenlévők! 30 év egy ember életében is hosszadalmasnak soknak tűnik talán. Hát még egy cég életében. 30 évvel ezelőtt 18 dolgozó mérhetetlen bátorsággal, majd kitartó munkával, családjukért, városunkért való tenni akarásukkal hittek álmuk megvalósításában. A 30 év közös sikere, töretlen szolgálata ismert és elismert piaci szereplőjévé tette a céget. Büszkeség számunkra, hogy a sokszor megpróbáltatások időszakai ellenére is a növekedés a családok megélhetését biztosító munkavállalói kör megtartása, gyarapítása mindig elsődleges célkitűzése maradt a tulajdonosoknak. Városunk további fejlődéséhez, megtartó képességének jövőbeli távlataihoz elengedhetetlen a Walker Kft. További innovatív növekedése. Köszönettel és hálával tartozunk, hogy ezen törekvéseket a magyar kormány, az Innovációs és Technológiai Minisztérium, Palkovics László miniszter úr, államtitkár úr, Lázár János országgyűlési képviselő úr mindvégig támogatta és segítette. Köszönet a tulajdonosoknak, Tóth István egykori ügyvezetőnek, aki 28 évig szívvel, lélekkel, szakmai tudással, lobbierővel, mindvégig atyai gondoskodással irányította az egyetlen makói alapítású céget. Hála és köszönet ezért. És köszönetem fejezem ki Nagy Mihály ügyvezető úrnak, hogy a 30 év örökségét az új fejlesztések megvalósításával méltó módon kívánja tovább hordozni, tovább vinni. Az álmok, tervek, anyagi források azonban szertefoszlanának, ha a kétkezi munkavállalók, beszállítók eredményei, teljesítményei nem követnék az elképzeléseket. Ezért köszönetem a mai napon legfőképpen nekik szól. Hála minden eddigi itt végzett kézmozdulatért. Tisztelt jelenlévők! A cég további növekedését jelképező alapkő a mai napon legyen városunk szegletköve. Szegletkő, mely városunk jövőjének reményébe, fejlődésébe és biztonságába vetett hitét sziklaszilárd alapokra kívánja építeni, és sziklaszilárd alapokra kívánja helyezni. Isten adja, hogy így legyen. Közös sikerünkhöz szívből gratulálok mindannyiunknak. 4K betűvel kezdődő szóval szeretném illusztrálni azt, amit mondani szeretnék. Az első az a köszönet. Köszönet a vállalkozóknak, akik az elmúlt 12 évben 1 millió új munkahelyet teremtettek Magyarországon. Ne felejtsük azt el, hogy amikor ezt a gazdaságpolitika Magyarország kormánya meghirdette, akkor a hozzám hasonló, vagy reményem szerint hozzám nem hasonló, vagy én nem hozzájuk hasonló közgazdászok kinevették ezért a gazdaságpolitikai döntéshozókat.
ironikusan, cinikusan, és ennek ellenére a vállalkozóinkkal közösen sikerült 1 millió új munkahelyet teremteni. Köszönet a magyar vállalkozóknak, akik otthonuknak tekintik hazánkat, és ez nagyon fontos, itt engedjenek meg egy rövid kitérőt, a kapitalizmus azon rajnamenti településekről indult hódító útjára, ahol megjelent a vállalkozónak az archetípusa. Nem az a kereskedő, akit csak a haszon érdekelt, hanem az, annak a vállalkozónak az archetípusa, aki azt mondta, hogy számára érték másoknak munkát adni, és ezért köszönet Tóth István úrnak, és köszönet az első 28 évért és az azóta eltelt időszakért Nagy Mihály úrnak. Tehát számukra érték másoknak munkát adni, és érték részt venni a térségük felvirágoztatásában. És ez nem csak egy gazdasági, racionális, egzisztenciális kérdés, hanem érzelmi kérdés is, lelki kérdés, ami a szellemet képes befolyásolni, mert a szellem a lélek késztetése nélkül nem biztos, hogy jóra való. De itt olyan vállalkozókról beszélünk, és egy olyan vállalkozásról beszélünk, amelynek tűzön vizen át, válságban, jobb időkben és rosszabb időkben is valamilyen viszonya volt Makóhoz és környezetéhez. És válságos időszakban sem arról számol be, hogy elbocsát munkavállalókat, hanem sőt, éppen ellenkezőleg, és a második K az a karakter, köszönet a karakterért, amit a magyar vállalkozók és a magyar vállalkozók között a Váker tanúsított a válság alatt. Voltak olyanok, akiknek nagyon nehéz volt megtartani a munkavállalóikat, mégis megtartották, ez adtunk segítséget, de mégis a közös terviselésben hittünk, és a vállalkozóknak köszönet azért a karakterért, hogy a rövid távú félelmeik helyett inkább a hosszú távú lehetőségek irányába hagyták terelni a gondolataikat. És köszönet a Vákernek, hogy a válság alatt 250 főről 350 főre növelte a foglalkoztatást itt Makón, amikor mások olyanok, akik nem feltétlenül tekintik otthonuknak a hazáikat, és ezért fontos az érzelmi viszony, és ezért fontos, hogy itt egy magyar vállalkozásról beszélünk. Mert mások nem biztos, hogy azt gondolják, hogy válságban neki ki kell tartaniuk, hanem egy egyszerű matematikai, közgazdasági műveletként tekintenek arra, hogy hol csoportosítanak le, és hol hoznak létre új munkahelyeket. A harmadik dolog az a kontextus, amiről beszélnem kell, ami a Vákert és a makói cégeket és a makó környéki cégeket is érinti. A világgazdasági kontextus megváltozott a koronavírus válsággal. És mi ezt az első pillanattól kezdve tudtuk. Tudtuk, mert ismertük a spanyolnát, hát tudtuk, hogy másfél-két év alatt ez a válság el fog múlni. És most itt vagyunk, és nagyon reméljük, hogy tényleg el is múlt, nem akarjuk elkiabálni. De az biztos, hogy minden körülmények között az nyer, aki talpon marad. Sőt, aki nem csak talpon marad válságos időkben, hanem gyúr, fejleszt, beruház. És Magyarországon a válság alatt 40%-kal több beruházás valósult meg, mint a térségbeli vetélytársainknál a visegrádi országokban. Ez azért fontos, mert a jelen beruházása az a jövő növekedése. És aki a válság alatt döntött úgy, hogy nem halasztja el a beruházását, az most a világgazdaság újraindulásakor képes a megnövekedett kereslettel szembenézni. Ez történik a Váker esetében is, a tavaly évben 40%-ot bővült a termelésük, reméljük, hogy idén is fog tudni 30%-ot bővülni, és hogyha megépül ez a csarnok, akkor meg egy duplázódásról, majdnem duplázódásról, Nagy Mihály szavaival élve 75%-os kapacitás bővülésről beszélhetünk. Mi a válság alatt arra törekedtünk, hogy a vállalkozóink ne halasszák el a beruházásaikat. Két feltétellel adtunk támogatást a vállalkozóinknak. Egy, ha nem bocsátanak el munkavállalókat, és kettő, hogyha nem halasztják el a beruházásaikat. Akik a világgazdasági kontextust nem ismerték föl, tehát a harmadikát, a kontextust nem ismerték föl időben, azok most lépés hátrányban vannak. Ha fogalmazhatok divatos szóhasználattal, messze még a cél egyenes, de a kanyarban elébük kerekedtünk, annak köszönhetően, hogy a vállalkozóink nem halasztották el a beruházásaikat. Mit jelent ez? Járva az országot, több vállalkozóval beszélgettem, azok, akik most kezdenek el beruházni, szemben másfél évvel ezelőtti beruházókkal, azoknak az átfutási ideje 6-8 hónap helyett, vagy itt ebben az esetben 12 hónapos átfutási időről beszélünk, gondoljunk bele, hogy itt még egyelőre földmunkálatok zajlanak, és egy év múlva, kevesebb, mint egy éven belül itt egy csarnok fog állni, tehát lényegében 8 hónap alatt fölépül az új gyár.
azok, akik most akarnának beruházni, vagy most hoznák meg ezt a döntést, hiszen itt a döntés megszületett egy másfél évvel ezelőtt, és azóta készülnek erre a beruházásra, nekik legalább 12-18 hónap lenne az átfutási idő. Ráadásul az eszközök is 30-40%-kal többbe kerülnének. Ezért nem mindegy, hogy erre a kontextusra a magyar vállalkozóink fölkészültek-e időben, és a gazdaságpolitika teremtette számukra megfelelő környezetet, hogyha egy picit önmagunkat is ide idézhetem. És a negyedik K az a kínálatról szól. Köszönet a karakterért. Látjuk, hogy hogyan alakul át a világgazdasági kontextus. A világgazdasági kontextus átalakulásának van még azért egy fontos eleme, ez pedig az, hogy a koronavírus válság megmutatta, hogy az a globalizált világ, amiben éltünk, annak az ellátási láncai, azok nagyon törékenyek. Ezért a kínálat, az közel költözik a kereslethez. Márpedig az Európai Unió a világ egyik legnagyobb felvevő piaca, 500 milliárdan élnek az Európai Unióban, és az egyfőre eső GDP, vásárlóképes fogyasztóerő, az az Európai Unióban az egyik legmagasabb. Az Egyesült Államokban magasabb, de ott meg kevesebben élnek. Úgyhogy mi vagyunk a legnagyobb piac. És azok a régiók fognak nyerni az előttünk álló évtizedben, amelyek ezt az átalakulást meg tudják lovagolni. Márpedig a kelet-közép-európai régió az Európai Unió belül a legversenyképesebb. És mi azt szeretnénk, hogyha Magyarország ebből a régióból tűnne ki. Ezért dolgozunk a kínálaton, ezért dolgoztunk a válság alatt is a kínálaton, és hogyha megbíznak bennünket a jövőben is, akkor ezért fogunk dolgozni azon, hogy a Wackerhez hasonló vállalkozásoknak megfelelő lehetőségeket biztosítsunk.